Ezen a gyönyörű, verőfényes májusi vasárnap délelőttön a Szénarét mellett beszélgetünk, a Szénaréti tó partján Turkó Sándorral, aki a Sporthorgász Egyesületek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei szövetségének tagja és a versenyek szervezéséért felelős. Kérek szépen egy pontos titulust, hogy is van ez? Örülök neki, hogy ki tudtam mondani, mert tényleg hosszú, tehát a Megyei Sporthorgász Sport Egyesületek Szövetségének vagy tulajdonképpen a Megyei Versenyszakbizottság elnöke vagyok, és 7 tagú versenybizottságunk van, amely bizottság szervezi a megyei versenyeket, az országos versenyeket, való részvételt, és segít az egyesületeknek a saját házi versenyeknek megszervezésében, lebonyolításában, igen, megszervezésében. És nem véletlenül beszélgetünk a Szénaréti tó partján, hiszen a Nyírbátori Vasas Horgász Egyesület rendezett egy versenyt itt a mai napon. Mi egy verseny megrendezésének egyáltalán a kritériuma? Először inkább azzal kezdeném, hogy szembeállok ezzel az esőbeállóval, és azt hiszem, hogy 7-8 évvel ezelőtt rendeztünk itt Sipos Feri bácsi, sajnos nagyon-nagyon jó barátom volt, tisztelettel emlékszem most is rá, és akkor csinálták ezt az esőbeállót, tehát a Szénarétnek van egy vonzalma, úgy látszik, a megyei horgász versenyzők részéről, és azért jövünk ide-vissza. Tavaly is itt rendeztük a megyei másodosztályt, egy csodálatos helyszín, csodálatos emberekkel, csodálatos segítséggel, hagy ne mondjam tovább, és ne fokozzuk ezeket a dicséreteket, mert egyértelmű dolog, hogy szívesen jövünk, és a kritériumok azok, hát kemények. Az előbb is egy kicsit a Dudaszó előtt, amikor láttam, hogy itt volt ön is, már egy kicsit mondták a versenyzők, jaj, Sanyi bácsi, jaj, Sanyi, hosszú ez a felkészülés, de bizonyos dolgok kiírásra kerülnek, ezt a megyei versenyszabályzatunk az rögzíti, és természetesen aki jelentkezik erre a versenyre, az elfogadja ezt a szabályzatot. Na most egy kicsit talán erősek is vagyunk e tekintetben, be is tartatjuk, mert a versenynek van egy szelleme. Tehát ha én halat akarok fogni, azt foghatok versenyen kívül is, de amikor valamit szabályozok, és annak meg kell felelnem, akkor nagyobb a druk, nagyobb a versenyráz, és nagyobb az öröm a győzteseknek. Szorongat a kezében itt egy eszköz, nem véletlenül, hiszen fél hétkor volt a megnyitó, és 9 órakor kezdődött el maga a verseny, és ez a szerkezet adta meg a hangjelzéssel a kezdetét a versenynek. Mi is ez tulajdonképpen? Hú, akkor mondok 2 kikerülő mondatot. Tiszavasváriban az ifjúsági versenyt indítottam, és volt ilyen patronos, még mai napig is megvan, Dudánk, és abban ilyen valamilyen hab volt, vagy nem tudom mi, és elégette a kezemet szinte. Balesetveszélyes, és azóta ezt az egyszerű dudát az egyik barátom, és milyen nagyszerű, ezt szájon meg kell fújni, van benne egy reszkő, és ezzel indítjuk a versenyt. Ilyen egyszerűségek, mai világban az egyszerűségek azok nagyon jó dolgok. De remek hangja van, és mindenki hallotta. Hány csapat is van itt ma? Egy tavalyihoz viszonyítva kevesebben vannak, 42 fő, 6 csapattal, de én szerintem, ahogy körbenéz, azt hiszem látja a szép rakósbotokat, a komoly felszereléseket, tehát valamikor azt mondták, hogy a vadászat egy költséges. Hát sajnos most már a horgászat is odáig elment, hogy aki versenyzik, annak bizony vagy az egyesületnek, vagy a versenyzőnek egy kicsit mélyebben a zsebébe kell nyúlni. Mennyi idő áll a versenyzők, a csapatok rendelkezésére? Technikai dolog, vitathatatlan, a 3 órás a verseny, 3 óra hossza, és a verseny előtt 5 perccel van egy dudaszó, ami azt jelenti, hogy mi szaknyelven azt mondjuk, hogy nehéz etetés, akkor kezdődik az etetés, 9-kor kezdtünk, és 11 óra 55 perckor jelzést adunk, hogy van még 5 perc, és 12 órakor lesz vége a versenynek, amit a helyszínen mérlegelünk, és úgy gondoljuk, hogy 3-4 körül, 1 óra körül eredményhirdetésre. Hogy fognak dönteni? Mi az, amit figyelembe vesznek? A halak méretét, a tömegét?
A technikát? Igen, az edző kollégának, Szűcsnének az a dolga, hogy a technikát, mivel hogy kell egy versenycsapat, egy megyei versenycsapat, itt az összsúly dönt, és a csapatok pontok kapnak, az helyezési pontokat összeadódnak a helyezési pontok, egyező helyezési pontnál a súlykülönbség dönt, mert ez csapatverseny. És az első két helyezett az feljut a megyei első osztályba, ott ellenben 8 csapat van, ott még szigorúbbak a feltételek, bár ugyanazok a versenyszabályzatok vonatkoznak a másodosztályra, mint az első osztályra. Én tudom, hogy a horgászok rendkívül sportszerű emberek, de biztos van a szabályzatban olyan, vagy a verseny kiírásban, hogy mi az, ami szabálytalanságnak minősül. Tudom, hogy ők nem fogják ezt elkövetni, de mi az, amire nagyon kell vigyázniuk, hogy nehogy véletlenül emiatt essenek ki a versenyből, akár egy megyei, akár egy országos versenyen. Igen, vannak kemény szabályok vannak, bizonyos dolgokat az a legnagyobb baj, hogy nem tudunk biztosítani. Tehát Szabolcs megyének nincs egy olyan versenypálya, ami egybefüggően lenne 1000 méter vagy 1500 méter, 10 méterenként, stb. De azért mindenki a kihúzott rejt számára arra a helyre üljön rá, középre kell ülni, egyenlő távolságra kell lenni a horgásznak egymástól, átmenni a szektorba, a halnak nem szabad, zavarni nem szabad a másikat. Megvannak ezek, ismerik, nagyon nehéz betartani, még nehezebb betartatni, mert azért én mindig úgy érzem, hogy szubjektum vagyok, és minden ember gyarlónak született, és az embertársa, főleg amikor a gyerekről van szó, hát nagyon nehéz rászólni, de azért betartják. Gondolom, hogy önmaga is szenvedélyes horgász. Ha sorra kell járni a versenyeket, és nagyon szívesen teszi, ezt tudom, akkor mikor van ideje horgászni? Nehéz kérdés. Van egyáltalán rá idő? Még ebben az évben nem horgáztam. Igen, 16 hét végén, most úgy jött össze ebbe az évbe, hogy szombat-vasárnap verseny van. 16 hét vége. De azért finom halételek beleférnek. Nagyon szeretem, a feleségem is szereti főzni. Megtalálom a módját, hogy a halétel asztalra kerüljön. A családban öröklődött ez a horgászat iránti elkötelezettség? Hát annyira nem, a kisfiam inkább az autószereléssel foglalkozik, azt örökölte tőlem, nem nagyon köti le ehhez a idézőjelben csendes őrültek sportja, pedig elmondtam neki, hogy én valamikor vezető voltam, és amikor leültem szombat-vasárnap horgászni, akkor egy nagyon buta döntést meg kellett, hogy másítsak, mert rájöttem, hogy ez a horgászat kikapcsol, gondolkodásra serkent, és az emberekhez való viszonyom rögtön megváltozik, hogyha az ember egy kicsit tisztább fejjel kezdi a hetet. Mi az, amit ilyenkor versenyek előtt kívánni szoktak a horgászok a versenyzőknek? Jó kapást, jó fogást. No, ezt tessék elfelejteni, mert Nem szabad ilyet mondani, ezt nem is mondtam. A babonás horgászok ezt nem szerették, kéz- és lábtörés. Maradjunk ennyivel, kéz- és lábtörés, maradjon ez, mert vannak horgászok, akik elindulnak, és ha valaki utánuk szól, hogy jó fogás, visszajön. Szóval én is egy kicsit e területen babonások közé tartozom, de ezt, ha lehet, Erre voltam kíváncsi. egy kicsit babonás vagyok. Egyértelműen a horgászoknak mindenkinek megvan a maga kis, hogy mondjam, Kialakult szokásai. kialakult szokása, és ebben nem nagyon zárkózottak, nem nagyon szerették, hogyha beférkőzik valaki. Akkor ezt tiszteletben tartjuk, és akkor szép napot kívánok mindenkinek. Nagyon szépen köszönöm az érdeklődést a horgászaink nevében. Köszönöm szépen. És akkor tovább folytatjuk a beszélgetést Szűcs Sándor úrral, aki szintén a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei horgászszövetségnek a tagja, és aki edzői minőségében is van itt, hiszen a versenyzőket figyeli. Mit is figyel tulajdonképpen? A megyei válogatott edzőjeként az én feladatom a megyei versenycsapat kijelölésében javaslattétel, és hát ez remek alkalom arra, hogy a versenyzők felkészültségét, gyakorlottságát figyelve a megyei csapat kiválasztása szempontjából egy eredményes figyelőmunkát végezzek. Azért ez nem egy könnyű feladat, és folyamatos éberséget kíván, meg hát gondolom folyamatosan járkálni kell itt a horgászok között állandóan. Valóban így van, de azért az se titok, hogy azért ennek a
csapatnak van egy kialakult gerince, és inkább a folyamatos frissítés, az új tehetségek felfedezése az, ami ezt a figyelőmunkát most jelenti, hiszen ezt a gerincet megbontani nem lenne célszerű. Egy bevált, nagy gyakorlattal rendelkező versenycsapatunk van, és mindig inkább a felújításra, a figyelembe, frissítésre törekszünk. Hány tagja van a megyei válogatottnak? A megyei válogatott 8 tagú, és ezt a csapatot június közepén fogjuk majd az országos versenyre elkísérni. Az hol kerül megrendezésre, és ott milyen feltételeknek kell majd megfelelniük? Velencén lesz az országos csapatbajnokság megrendezve, ott fogjuk ezt a néhány napot eltölteni, bízunk benne, hogy eredményesen. Hát a feltételeket, azokat az országos versenyszabályzat rögzíti, azok alapján fogjuk a részvételünket minden valószínűség szerint vagy sikeresen megvalósítani. Ha viszonyítjuk az ország többi megyei válogatottjához a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyeit, akkor hol helyezkednek el, milyen eredményekkel büszkélkedhetnek, mi az, ami az erősségük, mi az, amiben még fejlődniük kell? Én azt gondolom, hogy ez a megye nem a legjobb az országos összevetésbe, hiszen más megyékben sokkal másabb adottságok vannak. Előbb szólt róla a versenyszakbizottság elnöke, hogy a megyébe nem lehet találni olyan versenypályát, ami az országos szabálynak megfelelő lenne. Ez nehezíti a mi helyzetünket is, a felkészülést is. Ettől függetlenül azt hiszem, hogy nem kell szégyenkeznünk. A lehetőségekhez mérten elég eredményesen szereplünk ezeken a versenyeken. A Megyei Horgászszövetség hány versenyt rendez az idén? Gondolom van ilyen éves tervük. Van, hát hirtelen meg se tudom mondani. Sokat? Mert 10-valahány versenyünk van. Az év szinte minden vasárnapja a horgászidénybe a versenyeknek a szervezésével és a versenyek lebonyításával telik. Muszáj megkérdeznem öntől is, hogy szintén szereti, gondolom, magát a horgászást, a horgászatot. Mikor horgászott utoljára? Én gyakrabban horgászok, mint a versenyszakbizottság elnöke. Én azt vallom, hogy az ember arra szakít időt, amit nagyon szeret, és én nagyon szeretek horgászni, versenyezni is szeretek, de a hagyományos horgászat, főleg a rablóval horgászatot részesítem előnybe. Én néhány nappal ezelőtt horgáztam, fogtam is egy 6 kiló fölötti süllőt. És mi készült belőle? Még semmi félretettem, mert az unokám azt nagyon szereti, és a hétvégén fog majd hazajönni. Köszönöm szépen, és engedem is tovább, hogy végezze a dolgát. Köszönöm. Én is köszönöm. Szervusztok, kezi csókolom, jó napot kívánok! Engedjétek meg, hogy az én hangom érvényesüljön, nem sokáig, komolyan mondom. Én is fáradt vagyok, ti is fáradtak vagytok. Nagyon nagy tisztelettel, szeretettel köszöntelek így benneteket ezen a verőfényes időbe. És azért köszöntelek még egyszer benneteket, mert emberpróbáló volt ez a verseny. Nagyon nagy tisztelettel köszöntöm Nyírbátor polgármesternőjét, Bala Jánosnét. És köszönjük neki azt, hogy ellátogatott hozzánk, bár polgármester azt mondta, hogy nem nagyon van tisztában, meg nem nagyon így a horgászata, de szereti nézni őket, meg szereti, hogyha fogják a halat, bár ezelőtt 6 évvel is itt volt már az évadnyitó. Vagy hogy akkor adták át ezt az esőbeállót, Siposferi bácsékra. No, nemes küzdelem volt. Kellett küzdeni, nem kell nevetni, de szépen küzdöttetek, aránylag jó fogást hoztatok össze, ezért dicséret mindenkinek, kicsim neked főleg, nagyon őszintén a kislánynak, mert azért a napon ezt végigbírni. Nagyon nagy tisztelettel köszönjük a Vasas H.E. Nyírbátor Horgász Egyesületnek, hogy ilyen szép terepet és ilyen szép kis, azt lehet mondani, ünnepi műsorhoz hasonló körülményt biztosított nekünk. És ígéretemet tartva nem sokat beszélek, most már áttérünk az eredményekre.
6. helyezést ért el Domrát csapata 41 ponttal. Ötödik helyezést ért el Téglagyár Fehérgyarmat. Negyedik helyezett lett Vasas Nyírbától. Ismételve a tavalyi helyezést, azt hiszem, úgyhogy de bízatok abban, hogy jövőre a helyi adottságokat vagy a helyi helyzetet jobban kihasználva, a Tesco-nak az idevezető útját megtalálva. Vicc. Jó, kösz. Ti is nevettek, meg is érdemlem. Harmadik helyezett lett Apagy HR. Kérem a csapatot a kupa átvételére és a csapatvezetőt, és Szűz Sándor barátomat megkérem, adja át a díjakat. A csapatvezető, hogyha felállna a dobogóra, mert igazán megérdemli, de Igen. a harmadik fokára jó. Szép volt, fiú! Gratulálok meg! Ki van ma? Szépen magával. De én még annyit nem. Nagyon szépen köszönöm, de maradjatok egy képet azért, pillanatok alatt nem már eredményhirdetéssel nem veletek végzünk. Második helyezett lett Hirtelenek csapata! Kérem a csapatvezetőt és a csapatot a díjat átvenni. Bihari Károly elnök urat megkérem, adja át a díjakat. Találjátok már meg a helyeteket. Csapatfőnök. Gratulálok. Jó egészséget kívánok egész csapatnak. Hát érmet neked nem adok, Gézám. Nem sokat fogtok inni. De azt mondom, de ez se jó. Melyik hipauszán ő? Elsőben állom. Én maradok a végére. Hát abban is. Csak amikor rám szóltak. Én vagyok az utolsó. Ifjabb Komári. Nagymama fejkendőjébe. Akkor állni nekem egy egymás megfogni. És akkor mi? Ide állok közben. Csak a kézben maradt. Arra a kalapra nem fér rá. Köszönöm szépen, mert Polyák Laci barátom rögtön fogja mondani, hogy húzzál bele. Nagyon szépen köszönöm. És első helyezést ért el Kissügér csapata 15,5 ponttal. Megkérem polgármester azt, legyen szíves, adja át a díjakat. Technikai közlendő az oklevelet Turkó Sándor versenyfelelős utólag aláírja. Nekem is lehet hibám. Ugyan már. Mi lett volna, hogy értelek nem dicsérne meg ennyire? És akkor adok egy. Mit produkálsz? Csapat erősségei voltatok? Az a kislány, igen, az megdobta a csapat. Ügyesek voltak a fiúk. Mondjuk a fiúk is. Gratulálok. De a kislány az nagyon ügyes. Gratulálok. Nagyon szépen köszönjük, polgármester asszony. Van egy jó hírem és egy rossz hírem, melyiket mondjam először? Kissügér, szavazzatok. Melyiket mondjam először? Hát azt, hogy mi nem megyünk jövőre az ő. Ki kérdezett téged? Nem azt mondtam, hogy mondd meg, hanem azt kértem, hogy szavazzál. Előre haladsz. Igen, a Kissügér, mivel hogy a versenyszabályzatunk előírja, hogy egy osztályban, egy egyesülettől csak egy csapat vehet részt, a Kissügér nem jutott fel a megyei első osztályba,
eljutott a második és harmadik helyzet, tehát Nyírtelek és Apagy Egyesülete. Tapsot nekik, és kérek benneteket, ha megengeditek, a polgármester asszonyt is megkérem, és Bihari Karcsi barátomat álljon egy kicsit úgy közelebb, és egy közös képpel búcsúzunk el. Jó, bocsánat, igen. Igen, hát akkor innentől átadom Bihari Karcsinak, Károlynak a mikrofont. És Karcsinak vagy Károlynak? Teljesen mind a kettő. Tisztelettel köszöntöm ismételten a verseny résztvevőit, nagy tisztelettel mindannyiunk nevében Balla János polgármesterasszony, és tényleg végül is záporesőszerűen hullanak a különdíjak. Polgármesterasszony a hagyományoknak megfelelően volt szíves felajánlani egy különdíjat Turkó Sándor úrnak, aki a verseny szervezésében megint nagyot alapított, ezért a polgármester asszony egy külön díjban részesítette, amit nagy szeretettel. Sok halat foglalva. És hozzá egy levédőkát. Jó egészsége sokáig. A másik külön díjat a Horgász Egyesületünk vezetősége ajánlotta fel a versenyben a legnagyobb halatfogó versenyzőnek. Ezt Hopka András úr érte el, vertes kollégánk, amely külön díjat Krasznai Ferenc horgászmesterünk ad át. Gratulálunk a Horgász Egyesületünk vezetősége, hogy hangsúlyt adjon ennek a versenynek, ennek a megyei szervezési másodosztály bajnokságnak. Két elismerő oklevelet kíván átadni. Egyiket Szűcs Sándor úrnak a verseny szervezésében végzett elismerésre méltó tevékenységéért, és egy kicsit az eddigi munkájáért is, amelyet Nagy Zoltán versenyfelelősünk ad át. Hozzá természetesen egy nyírbátori emblémával ellátott névre szóló szép kis, nem is pólóval, hanem ingel. A másik oklevél, és nyilván a másik oklevele Turkó Sándor úr kapja ugyancsak egy ilyen póló kíséretében a verseny szervezéséért és eredményes Nem, azt nézzétek, még ide is van hímer. Ide van hímer, tehát én... Ruházni már nem kell. És hogy a csapatok is jó szívvel emlékezzenek ránk, a csapatvezetőknek külön egy pólót kívánunk átadni, ezt is elismerésként. Azt nem mertük vállalni, hogy a csapat minden tagjának, de a csapatvezetők osszák meg, vagy esetleg továbbadják arra legalkalmasabb versenyzőknek. A pólókat ezt én adom át személyesen. Gratulálunk! Hát nem tudom, majd ezt összevett, és akkor sorba a Csapatok! jó, tehát akkor gratulálunk hozzá. Jó egészséget. És akkor nézem, hát válogassátok majd ezt a nézzéket. És akkor használjuk az egészséget. Csapat, gratulálunk. Jó egészséggel. És nem tudom, a méretet nem nézem, azt majd össze kell válogatni. XL-es a nagy része. Fehér gyarmatnak is. Szívből gratulálunk. Dombrád, nagyon jó egészséget. És akkor Nyírbátori Vasas csapatvezetője, Nagy Zoltán barátunk. Egy kis figyelmet szeretnék kérni. Oda is elég Én majd mondom. Mondjad, mert megy az idő, és... A Kis-Sügér Horgász Egyesület ezt az első helyre járó kupát szeretné felajánlani a Villantó magazinnak árverésre, és a befolyt összegből hozzá fog járulni a Holcomosnak a telepítéséhez. Kérem Turkó Sándor vegye át és vigye be a szövetségbe. Nagyon nemek dolog. Működjük a Turkó Sándor, hogy ebből realizálás legyen. Kérem. Nagyon meglepett, nagyon nagy feladatot mondtál, Józsi. Tudjátok, hogy miért. Azt hiszem mindenki érzi ennek a súlyát, és ennek a feladatnak a súlyát. Vállalom.
közösségnek a megbízását nem szabad soha visszautasítani. Nagyon szépen köszönöm, még egyszer mondom polgármester asszonynak. Nektek Karcsi, most már legyél Karcsi akkor. Elnök úrnak, megleptetek bennünket, büszkén fogjuk viselni ezt a pólót, ha lehet, meg is mutatom. És mindenkinek jó ebédet kívánok, maradjatok még egy kép erejéig, itt maradjatok, hogy a Kelet-Magyarországnak és a Villantónak, polgármester asszonynak nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy megjelent. Nektek azt, hogy ilyen versenyt vívtatok egymással, vigyázzatok hazafelé, jó étvágyat. Karcsi mondta az elnök úr, hogy jó bothajlást, minden jót kívánok nektek, és találkozunk jövőre. Nem biztos, hogy itt, de nagyobb létszámban. Köszönöm szépen, a dobogóra álltok meg. Úrnak már baloldalt még nincs fogam. Ilyet nem bírod. Jó, de csendben Akkor már nem jó. Hát már görcsül a lábam. Nem baj. Már jó, köszönjük. Azt kelletek meg, hogy jöttetek és ügyesen versenyeztek. Vagy már jobb, én szeretném. Jó, kimehettek, hát közös.